11th of August 2016 in Budapest, Hungary, and we're going to be going over Manashiksha, text 8 through 12. Anybody remember where we were yesterday? What happened yesterday? Emlékszik rá valaki, hogy hol tartottunk tegnap? We spoke about subtle obstacles. What was the last obstacle? Mi volt az utolsó akadály? The dead dog. The dead dog. So now we're at the door to perfection. Most a felszabadulás kapujában állunk. Yata dustatvam meda vayati satya vikrivaya Yata mayam premam ridamabhidara judravamasham Yata shigantarva vajana vihaye prerayatimam Tata gosekha giriharami hatvam vajamana. Habár csaló vagyok, az Úr kegye elűzheti a tőlem elidegeníthetetlen gonosz természetemet, megadhatja nekem az isteni szeretet ragyogó nektárját, s szívemet ösztönözheti Srígándarviká imádatának folyamatára. Ezért, ó elme, könyörgő szavakkal imád Sri Giridárit itt, Brindávanában. So you notice in the Sanskrit you've got yata, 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 tata. That's a very common organizational principle in Sanskrit. Titek, hogy a szanszkritban úgy van, hogy jatá, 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 és utána a tatá. Ez egy nagyon gyakori dolog a szanszkritban. So each of these yata is asking for a benediction. Mindegyik jatá egy áldást kér. So the devotee here is asking for 3 benedictions. Itt a bakta 3 áldást kér. Did you notice what negative thing is completely gone by this verse? És veszitek, hogy mi ez a negatív dolog, ami erre a versre teljesen eltűnik? Pretension. Pretension, yes? Kimutatás. Mi más? Pride. Büszkeség. So you remember in verse 1, Raghunath Das Goswami told us to always give up pride. Emlékezzetek, hogy az első versben Raghunath Das Goswami azt mondta, hogy mindig adjuk fel a büszkeséget. So here it's actually gone. Itt már el van tűnve. I am a wicked cheater. Én egy szörnyű csaló vagyok. No more pretentiousness. Nincs több képmutatás. So although I am wicked and a cheater, your mercy can purify me. Habár gazember vagyok és csaló, a te kegyed képes megtisztítani engem. You can grow a garden in the dirt of my heart. Az én szívemben lévő sárban tudsz egy növényt növeszteni. Now asking for mercy in humility is very different from asking for humility in pride. Amikor alázattal kérjük a kegyet, az nagyon más, mint amikor büszkén kérjük a kegyet. When I'm proud and I ask for mercy, I just want a shortcut. Amikor büszke vagyok és kérem a kegyet, akkor igazából csak még le akarom rövidíteni az utat. Prabhupada was on a train in India and some young man came up to him and said, "Oh, sadhu, sadhu, give us your mercy." Prabhupada egyszer Indiában vonattal utazott, és oda ment hozzá egy férfi, és mondta neki, hogy szádu, szádu, add nekem a kegyet. So Prabhupada pointed to his sannyasi disciples and said, "My mercy is you become like them." And then the boys ran away. Akkor Prabhupada mondta, hogy a kegyem az, hogy olyan leszel, mint ők, és akkor ez a fiú elfutott. So usually we are thinking, give me mercy so I don't have to actually surrender. Általában azt gondoljuk, hogy kérlek, adjál nekem kegyet, hogy ne kelljen igazából meghódolnom. Too much trouble. Túl nehéz. So this kind of asking for mercy is very different. Amikor így kérjük a kegyet, az nagyon más. It's really seeing that it's impossible on our own to attain Krishna consciousness. Igazából látjuk, hogy lehetetlen, hogy saját magunktól elérjük a Krishna tudatot. Seeing the depth of our fallen nature. Látjuk az elesett természetünk mélységét. Now I should emphasize that this kind of humility is extremely sweet. Hangsúlyoznom kell, hogy ez a fajta alázat rendkívül édes. It's not like some kind of material low self-esteem. Nem olyan, mint egyfajta anyagi alacsony önbecsülés. You just think, oh, I'm so terrible. Amikor azt gondolja az ember, hogy én olyan szörnyű vagyok. This is part of reestablishing our relationship with the Lord.
Ez arról szól, hogy újra megalapozzuk a kapcsolatunkat az Úrral. And it's much more like going to someone you really love and telling them how sorry you are, and they are accepting you back into the relationship. Arról van szó, hogy odafordulsz valakihez, akit igazán szeretsz, és azt mondod, hogy igazából sajnálod, amit csináltál, és hogy akarod ezt a kapcsolatot. Is it all right that I'm doing that much at a time? You're able to do it? You're such an expert translator. So I'm able to do triple with you what I can do with most translators. But I just want to make sure it's okay. It's fine. Okay. Okay, the second thing the devotee asks for a második dolog, amit a bakta kér, is please give me glowing nectar to drink. Kérlek, adjál nekem ragyogó nektárt, amit ihatok. So what did we get so far on the path? Does anyone remember? Mit kaptunk eddig az úton? Emlékszik rá valaki? No, the good things. Szamárizátok, nem a jó dolgokat mondjuk. What did we get to conquer the prostitute and the tigress? Mit kaptunk, hogy legyőzzük a prostituáltat és a tigrist? We had a jewel. Az ékszer. Raja's jewel. Raja ékszeri. What did we get to conquer the thieves? Mit kaptunk, hogy legyőzzük a tolvajokat, az utánokat? The police. A rendőrséget. What did we get to conquer the donkey urine? Mit kaptunk, hogy legyőzzük a szamárvizeleket? An ocean of love. Szeretet óceánját. What did we get to conquer the dead dog? Mit kaptunk, hogy legyőzzük a döglött kutyát? Lady of love. We got a lady of love. Szeretet völgyét. So now our heart is clean. Most arra a szívünk tiszta. And now we can receive nectar internally. És most belülről tudunk elfogadni nektárt. Because the ocean and the police officers and the jewel, they're all external. Mert az óceán, a rendőrök és az ékszer, ezek mind külsőlegesek. So in the Bhagavad Gita, Krishna says that in the mode of goodness, all of our senses are illumined by knowledge. A Bhagavad Gitában Krishna azt mondja, hogy az érzékeinket belelőgi a tudás. So this is illuminating nectar of bhakti. Ez most a bhaktinak a ragyogó nektárja. So what does this mean? Mit jelent ez? So here we see Radha and Krishna are pouring this nectar into the hearts of the devotees. Itt látjuk, hogy Radha és Krishna ezt a nektárt a bakták szívébe öntik. And Bhaktivinoda explains that this means that the rays of the Ladini Shakti are illuminating our heart. És Bhaktivinoda azt mondja, hogy ilyenkor a Ladini Shakti sugarai beragyogják a szívet. So you remember back in verse 3, Raghunath Das Goswami talked about the beginning awakening of our particular feeling for Krishna. Emlékezzetek rá, hogy a harmadik versben Raghunath Das Goswami arról beszélt, hogy elkezdenek megnyilvánulni az érzéseink Krishna iránt. But it was not clear. De nem volt tiszta. And one had to go through so many, conquering so many obstacles. És az embernek még annyi akadályt meg kell győznie. Now the internal potency is fully showing us our identity, our relationship with Krishna, everything. Most a belső energia teljességgel megnyilvánítja számunkra az önazonosságunkat Krishnával kapcsolatban. This is also usually gradual. Általában ez is fokozatos. But it's fully coming from the spiritual platform. De teljességgel a lelki szintről jön. So that is the second request. Ez a második kérés. Drive away my wickedness by your mercy. Give me glowing nectar to drink. Üzd el a szörnyű attitűdömet, a hangulatomat, és add nekem ezt a ragyogó nektárt. The third request is enliven me with the worship of Gandharvika. A harmadik kérés pedig az, hogy lelkesíts engem Gandharvika szolgálatában. So this is to be under the shelter fully of the internal energy. Vagyis hadd legyek teljességgel a belső energia menedékében. This is our painting for this verse. Ez a festmény ehhez a vershez. Like in the Bhagavad Gita, it said, Mahatmanastumam parta daivim prakritim ashritam. Of course, even in the beginning of bhakti, we are under the shelter of Radharani, but here we are fully coming under her shelter and her guidance. Ahogy a Bhagavad Gita is mondja, hogy menedéket veszünk a belső energiánál, tehát már a lelki életünk kezdetén is Radharani menedékében vagyunk, de itt teljes menedéket veszünk. So, especially starting in this verse, Bhaktivinoda Thakur quotes many prayers. Ettől a versről kezdve Bhaktivinoda Thakur sok imát idéz. And if you like, you can study them and sing them regularly. És ha akarjátok, akkor megtanulhatjátok őket, és rendszeresen elénekelhetitek. So here he has prayers to Radharani as Gandharva.
Itt úgy imádkozik Radharanihoz, mint Gandharvához. And this one is, O Devi Gandharva, falling on the ground like a rod. Ó Dévi Gandharva, a földre esve, mint egy bot. I, an extremely distressed soul, Én egy rendkívül szenvedő lélek. beg you to count me as one of your near and dear ones. Könyörgöm hozzád, hogy tekints közeli kedves szolgádnak. O Devi Gandharva, when will I dress you in a cloud-colored sari? Ó Dévi Gandharva, mikor foglak felhőszínű száriba öltöztetni? When will I massage the lotus feet of Radha and Krishna? Mikor fogom masszírozni Ráda és Krishna lotuszlábait? Of course, even the new devotee can do this with the deity. Persze egy új bakta is teheti ezt a múltival. Right? Just like we have Radhe Shyam and so many devotees, we're all offering our service to Srimati Radharani. Ott van Radhe Shyam, és olyan sok bakta állja a szolgálatát Srimati Radharaninak. Even if you're not a pujari, you're singing for Radharani. Még ha nem vagy pujári, akkor is énekelsz Radharaninak. And feeling under her shelter. És érzed, hogy a menedékével vagy. And here, of course, through Mahaprabhu, És itt persze Mahaprabhun keresztül, who is Krishna in Radharani's mood. aki Krishna Radharani hangulatában. We are all singing for him and preaching for him. Éneklünk neki, prédikálunk neki. So Bhaktivinoda reminds us that we approach the divine couple through the devotees. Bhaktivinoda emlékeztet rá bennünket, hogy a baktákon keresztül közelítjük meg az isteni párt. So when one is under the shelter of the divine energy, what does one do? Amikor az ember az isteni energia menedékemben van, mit tesz? So God is not impersonal. Isten nem személytelen. He has his associates and his energies. Vannak társai, energiái. It's not that when you attain perfection and you're under the spiritual energy, you're just kind of, Nem arról van szó, hogy amikor eléred a tökéletességet és a lelki energia hatásra állsz, akkor csak így You could be in the Brahmajyoti if you really want to. Lehetnél a Brahmajyotiba, ha nagyon akarnál. If Krishna is too exciting for you. Hogyha számodra Krishna túl izgalmas. That's an option. Ez is egy opció. Not a recommended option, but it's Nem egy javasolt opció. So here Raghunath Das Goswami is speaking to his own mind about his own meditation. Itt Raghunath Das Goswami a saját elméjét szólítja meg a saját meditációjáról. Because he is also Rati Manjari, so he is one of Srimati Radharani's Manjari gopis. Mert ő igazából Rati Manjari, Srimati Radharani egyik gópia. So this is his particular meditation. Ez az ő saját meditációja. Now again, even the new people in Krishna consciousness can meditate like this to some extent. Még a kezdők is a Krishna tudatban tudnak így meditálni. But this is particularly, he's giving instructions for those who are already purified. De itt kifejezetten azoknak ad útmutatásra, akik már megtisztultak. Marishanatadve Raja Vipina Chandram Rajavane Swarim Tamnatadve Taradula Sakizve Tulalitam Vishakashishali Vitarana Gurutve Priyasaro Girindra Tatprekshala Vitarati Datve Smaramana. Ó elme, meditálj Krishnán, Vrindában erdejének holdján, mint vezetőm, Sri Rádiká urán. Meditálj Sri Rádikán, mint Krishna szeretetének legkedvesebb tárgyán. Meditálj Sri Lalitán, mint páratlan barátnőjén, és Sri Visálkán, mint a legfőbb gurun, aki a szeretet tanításait terjeszti mindenfelé. Meditálj a Rádakundán és a Góvardhana hegyen, akik Sri Rádha és Krishna látványát és szeretetét adják. We had a little difficulty with our translation here. Egy kicsit nehéz volt itt a fordítás. Because Radharani is called Ishvari. Mert Radharánit úgy hívják, hogy Ishvari. So in English, how do you translate that? So we decided to translate it as leader. És azt hogy fordítjuk, és úgy döntöttünk, hogy úgy fordítjuk, hogy vezető. So here he says, meditate, this is our picture for this verse. Ez a képünk ehhez a vershez. Here he says, meditate on Krishna as the moon of Vrindavan. Azt mondja, hogy meditálj Krishnán, mint Vrindában holdján. So of course that's for all the devotees. Persze ez minden bakta számára van. But then he says, meditate on Krishna as the Lord of my leader, Sri Radhika.
De aztán azt mondja, hogy meditálj Krishnán, mint a vezetőm Sri Radhika urán. So that is especially his meditation. Ez kifejezetten az ő meditációja. Rupa Goswami explains that some of the gopis, they prefer Radha over Krishna, some prefer Krishna over Radha, and some see them both equally. Rupa Goswami azt mondja, hogy vannak olyan gópik, akik Radharánit jobban szeretik, mint Krishnát, vannak olyan gópik, akik Krishnát szeretik jobban, mint Radharánit, és vannak olyan gópik, akik egyformán szeretik mindkettőjüket. So Raghunath Das Goswami, he is mostly worshipping Radharani. Raghunath Das Goswami, ő főleg Radharánit imádja. He says, I worship Krishna because he's the Lord of Radharani. Úgyhogy hát Krishnát azért imádom, mert ő Radharani ura. So first of all, this is not the mood of all of the residents of Vrindavan. Először is Vrindavannak nem az összes lakójának ilyen a hangulata. And second of all, it should not be imitated. És másodszor ezt nem lehet imitálni. Just like the GBC made this guideline, don't chant Radha's name without Krishna. Mint hogy a GBC adta ezt az útmutatást, hogy ne énekeljétek Radha nevét Krishna nélkül. Now you can do that if you're Raghunath Das Goswami. Csinálhatod, hogyha Raghunath Das Goswami vagy. Because that's his mood. Mert ez az ő hangulata. But for the rest of us, if we try to just chant to Radha separately, then we have a problem. De mi a többiek, hogyha Radhát külön akarjuk, tehát külön akarunk neki énekelni, akkor egy problémát lesz. Then we become like Ravana. Olyanok leszünk, mint Ravana. And we end up worshipping Durga. És végül is Durgát imádjuk. So that's his mood. Ez az ő hangulata. Now let's say at this point in the process you had awakened to being a cowherd boy. Tegyük fel, hogy a folyamatnak ezen a szintjén ráébredsz, hogy te egy tehénpásztor fiú vagy. So who would you be meditating? Akkor ki meditálnál? Krishna. Would you meditate on Radha Krishna? Krishna, Radha Krishna? Krishna Balarama. Probably Krishna. Valószínűleg Krishna Balarama. Some of the cowherd boys also meditate on Radha Krishna. Vannak olyan tehénpásztor fiúk is, akik Radha Krishna meditálnak. They're passing messages and so forth. Üzeneteket adnak át. And instead of Lalita and Vishaka, who would you meditate? És akkor Lalita és Vishaka helyett ki meditálnátok? Sudama, Sridama, Ujjvala. And then he says to meditate on Radhakund. But not everybody's going to meditate on Radha. És aztán azt mondja, hogy meditálj Radhakundon, de nem fog mindenki a Radhakundon meditálni. Mother Yasoda, Mother Rohini, Nanda Maharaj, they're not really going to Radha. Yasoda anya, Rohini anya, Nanda Maharajok nem igazán mennek a Radhakundhoz. But he says Govardhan, everybody meditates on Govardhan. De mondja Govardhan, és Govardhanon mindenki meditál. So if a person spontaneously awakens to a different rasa, then their meditations will be a little different than this. Tehát, hogyha valaki az ösztönös odadásban egy másik raszára ébred rá, akkor egy kicsit másképp fog meditálni. And then this is a guide. És ez egy útmutató. But again, even the beginner can meditate on these personalities. De ugyanakkor egy kezdő is meditálhat ezeken a személyeken. We're distributing Krishna book to the public. A Krishna könyvet osztjuk a közönségnek, vagy a kinti embereknek is. Nectar devotion. Az odadás nektárját is. That's pretty high. Elég magas szintű. I mean, I remember distributing Chaitanya Charitamrita Anchalila in the airport. Emlékszem, hogy a Chaitanya Charitamrita Anchalilát osztottam a reptéren. It's the most intimate of all of Prabhupada's books. Ami a legbensőségesebb Prabhupád összes könyve közül. And we weren't saying, excuse me, are you a vegetarian? És akkor nem azt mondtuk, hogy elnézést, vegetáriánus? Or, excuse me, have you realized your Svarup? Elnézést, megvalósítottam már a Svarupáját? This book is not for you. Ez a könyv nem magának való. So all of, even the person, 1 hour in Krishna consciousness can meditate on Radha Krishna, Lalita Vishaka, Radhakund, and Govardhan. Még hogyha valaki csak 1 órája van a Krishna tudatban, akkor is meditálhat Radhán, Krishnán, Lalitán, Vishakán, Radhakundon és a Govardhan hegyen. So here he says, I meditate on Krishna as the Lord of my leader. Itt azt mondja, hogy Krishnán meditálok, mint a vezető urán. And he says, I meditate on Radha as Krishna's most dear object of love. És aztán azt mondja, hogy Radhán meditálok, aki Krishna szeretetének a legkedvesebb tárgya. Again, this is a very particular mood. Ez egy nagyon sajátos hangulat. Even Jayadev Goswami was hesitant
to write about this mood. Még Jayadeva Goswami is habozott, hogy írjon erről a hangulatról. How Krishna is serving the feet of Radharani. Hogy Krishna hogyan szolgálja a Radharani lábait. He was thinking, that's not right. Azt gondoltam, hogy ez így nincs helyén. You all know that story? Ismeritek a történetet? And then he went to take a bath. Elment megfürdeni. And Krishna himself came in Jayadeva's form and wrote that verse. És akkor Krishna maga jött Jayadeva formájában és leírta ezt a verset. Actually, Krishna's falling at the feet of all of his devotees. Krishna igazából az összes baktájának a lábaihoz borul. He's washing the feet of Sudama Brahmana. Meg most a Sudama Brahmana lábát is. Krishna says, I am purified because I worship my devotees. Krishna azt mondja, hogy én attól tisztulok meg, hogy imádom baktáimat. What a wonderful God we worship. Milyen csodálatos Istent imádunk. Also in this commentary, Bhaktivinoda has a series of prayers. Ebben a magyarázatban is felsorol számos imát Bhaktivinoda. He says, Devi Radhika, this servant of yours has fallen immensely into the depths of various oceans of distresses. Azt mondja, hogy ó Devi, ez a szolgád a különböző szenvedések mély óceánjába zuhant. Through the amazing boat of your strong mercy, a kegyed erős hajója, please rescue this servant and make me attain the liberating shore of your lotus feet. Hajójával ments meg ezt a szolgád, és vigyél el engem a lótusz lábait felszabadító partjához. Raghunath Goswami says to meditate on Sri Vishaka as the guru. Raghunath Goswami azt mondja, hogy Vishaka, mint a gurun meditálj. So this is interesting because generally the Goswamis identify Lalita as being the guru of Srimati Radharani. Ez érdekes, mert általában a Goswamik Lalitát dicsőítik Srimati Radharani gurujaként. But here he's talking about Vishaka instructing Radharani. De itt arról beszél, hogy Vishaka tanítja Radharanit. And the other gopis. És a többi gópit. And of course we can remember that Vishaka has also the form of Ramananda Roy. És persze emlékezhetünk rá, hogy Vishaka felölti Ramananda Roy formáját is. And in that form is instructing Krishna, who's in Radharani's mood. És ebben a formájában tanítja Krishnát, aki Radharani hangulatában van. Bhaktivinoda Thakur's prayers to Vishaka are seeing her in her form as the Jamuna River. Bhaktivinoda Thakur imái Vishakához úgy látja Vishakát, mint a Yamuna folyó. And you may know that the Jamuna is one of the twin children of Surya. És lehet, hogy tudjátok, hogy a Yamuna Szúrjának az egyik iker gyermeke. Who is her brother? Ki a testvére? Amar. So he has this prayer, may Jamuna Devi, the daughter of the lotus-friendly sun god, azt mondja, hogy bácsak Yamuna Devi, a lótuszt kedvelő napisten lánya, always purify me. Mindig megtisztítana engem. She saves a person from entering the abode of Yamaraj, the god of death. Megmenti az embert attól, hogy Yamarajnak, a halál urának a bolygójára menjen. And he has many other prayers to the beautiful Jamuna River. Sok másik imát is ajánl a gyönyörű Yamunához. When we do a workshop on these verses, then we go through the different prayers in the songbook and meditate on the Yamuna. Amikor workshopot csinálunk ehhez a könyvhöz, akkor átmegyünk ezeken a dalokon és meditálunk rajtuk. Then he says to meditate on Lalita as the confidential friend of Srimati Radharani. Aztán azt mondja, hogy meditálj Lalitán, mint Srimati Radharani bensőséges barátnőjén. Again, we can think about how personal the spiritual world is. Megint gondoljuk arra, hogy mennyire személyes a lelki világ. We have intimate friends. Vannak bensőséges barátaink. Right? All of us. Mindannyiunknak. Yad bhava bhavita diyo manujasthataiva samprapya rupa mahima sandiyan bhusha suktarya meva nigama pratitastuvanti. There it says that each of us in the spiritual abode, we have our own home. Itt az áll, hogy a lelki világban mindannyiunknak megvan a lelki otthona. Our own furniture. A saját bútoraink. We each have our own spiritual furniture. Mindannyiunknak megvannak a saját lelki bútorai. It's alive. Élő. Talk to you, Jess. You have a relationship with your spiritual furniture. Kapcsolatod a lelki bútoraiddal. So all of us have our friends, our family, our associates, our paraphernalia. Vannak barátaink, családunk, társaink, különböző kellékeink. It's not impersonal. Nem személytelen.
Sanatana Goswami describes how Gopakumar is waiting at the gates of Vaikuntha. Sanatana Goswami beszél arról, hogy Gopakumar hogyan áll Vaikuntha kapujában. And some of the residents are entering with all of their paraphernalia and associates. És a lakók egy része ott lép be az összes kellékével és társával. And he says some of them then merge their paraphernalia and associates into themselves. És aztán azt mondja, hogy vannak olyanok, akik a társaikat és a kellékeiket magukba olvasztják. I don't know how that works. Nem tudom, hogy ez hogy működik. But it's a whole society. Ez egy egész társadalom. Bhaktivinoda again has some wonderful prayers to Lalita. Bhaktivinoda nagyon szép imákat mond Lalitához. And one of them he writes about how Lalita is very dear to Mother Yasoda. És az egyikben arról ír, hogy Lalita mennyire kedves Yasoda anyának. She's Radharani's most confidential friend. Ő Radharani legbensőségesebb barátja. And here she is dancing for the pleasure of the divine couple. Itt táncol az isteni pár örömére. And Raghunath Das Goswami also tells us to meditate on Radhakund. És Raghunath Das Goswami azt is mondja, hogy a Radhakundon meditáljunk. Which gives us the vision and the love for the divine couple. Ami az isteni pár látványát és szeretetét nyújtja számunkra. Of course, Raghunath Das Goswami himself spent his last years at Radhakund. Persze Raghunath Das Goswami is az utolsó éveit a Radhakund partján élte. So his samadhi is around here. A samadhija való itt van. He has another samadhi over off the screen over there. És van egy másik samadhija, ami már nincs a képen. Then here is Manasa Pavanagat. This is Radharani's favorite bathing place at Shamakund. Itt van a Manasa Pavanagat, ami Radharani kedvenc fürdőhelye a Shamakundnál. It says she bathes there every day at noon, and she says anyone who bathes here at noon will get the same love for Krishna that she has. Minden nap délben itt fürdik meg, és azt mondják, hogy mindenki más is, aki itt megfürdik, akkor az elnyeri ugyanazt a szeretetet, mint amivel ő rendelkezik. So up these stairs around over here is Raghunath Das Goswami's Bhajan Kutir. Itt körülbelül ezen a részen a lépcsőknél van Raghunath Das Goswami Bhajan Kutirja. And a little bit further back is Krishna Das Kaviraj's Bhajan Kutir. És egy kicsit hátrébb van Krishna Das Kaviraj Bhajan Kutirja. So every afternoon they would sit and discuss the pastimes of Lord Chaitanya, right in this courtyard up here. Itt ebben az udvarban minden délután leültek, és az Úr Chaitanya ketteléseiről beszélgettek. All the Madhya Lila and the Ancha Lila came from their discussions. Az egész Madhya Lila és az Ancha Lila az ő beszélgetéseikből keletkezett. Raghunath Das Goswami had brought the diary of Swarup Damodar. Raghunath Das Goswami hozta Swarup Damodarnak a naplóját. And then they say about 4 hours every day, Raghunath Das Goswami and Krishna Das Kaviraj would meet there and discuss the pastimes of Mahaprabhu. És azt mondják, hogy Raghunath Das Goswami és Krishna Das Kaviraj Goswami minden nap 4 órát ültek és beszélgettek az Úr Chaitanya ketteléseiről. Then he says to meditate on Govardhan. És aztán azt mondja, hogy meditálj Govardhanán. Which also gives the vision and the love for the divine couple. Ami szintén az isteni pár látványát és szeretetét nyújtja. And as we say, everyone of all moods in Vrindavan meditates on Govardhan. És ahogy említettem, Vrindávonban mindenki, minden hangulatban, tehát bármilyen hangulatban is legyen, meditál Govardhanán. Raj Maharaj ki! I really like it in Hungary. It's such wonderful devotees. Nagyon szeretem Magyarországot, olyan csodálatos bakták vannak. So here Raghunath Das Goswami is giving his meditation on Srimati Radharani. Itt Raghunath Das Goswami Srimati Radharani meditál. Ratim Gauri Meya Pitapati Saundarya Kiranai Shashi Lakshmi Satya Paribhavati Sobhagya Bhavanai Bhajis Karai Chandra Valimukanavina Brajasati Shivatyaratyatan Haridayitararam Bhajamana. Ó elme, ajánl imádatodat Sri Rádikának, az Úr Hari kedvesének, aki szépségének ragyogásával felülmúlja Ratit, Kámadéva feleségét, Gaurit, az Úr Siva feleségét, és Lilát, az Úr Visnu energiáját, jó szerencséjének erejével legyőzi Sacsit, Indra feleségét,
Lakshmit és Satyát, Krishna feleségét, és Krishna fölötti maradéktalan hatalmának köszönhetően legyőzi az újonnan házasodott, Chandravali vezette Vrajai gópik büszkeségét. So Radha and Krishna are one in their identity. Radha és Krishna azonosságukat tekintve egyek. They separate for the sake of pleasure pastimes. Az örömteli kedvelések kedvéért válnak ketté. This is the bliss of Krishna's own potency that he's enjoying, called the Ladini. Ez Krishna saját belső energiájának a boldogsága, Ladini Shakti. And she's the same as Lord Krishna. She embodies the mellows of love. Ő azonos Krishnával, és a szeretet hangulatát testesíti meg. Now this is very important. She gives pleasure to Krishna, and she also gives nourishment to the devotees. Egyszerre ez különleges, hogy örömet okoz Krishnának, és ugyanakkor táplálja a baktákat. In material consciousness, we are trying to be the enjoyer. Az anyagi tudatban mi próbálunk az élvezők lenni. We are trying to be like Ravana. Próbálunk olyanok lenni, mint Ravana. And we want to take Radharani or Lakshmi or Sita for our own enjoyment. És Radharánit, Lakshmit vagy Szítát a saját élvezetünkre akarjuk elvenni. We want to enjoy all of the opulences. Akarunk minden fenséget élvezni. But it doesn't work very well. De nem nagyon működik. Our capacity for enjoyment is small. Az élvezetre való képességünk parányi. Yes, we can enjoy a little bit. Kicsit tudunk élvezni. If we feel separate from Krishna. Krishnától függetlenül élvezve. But not very much. De nem sokat. It's not very satisfying. Nem igazán kielégítő. So how is the jiva designed to enjoy? Hogy van kitalálva, hogy a jiva élvezetet kapjon? This is something very mysterious. Ez egy nagyon rejtélyes dolog. When we combine Krishna and his pleasure energy, we also feel pleasure. Amikor együtt van Krishna és az ő örömenergiája, akkor mi is örömöt tapasztalunk. Prabhupada says, then we are enjoying through Krishna. Prabhupada úgy fejezi ki, hogy ilyenkor Krishnán keresztül élvezzük magunkat. And then we enjoy everything that Krishna is enjoying. És akkor mindent élvezünk, amit Krishna élvez. If we think we're separate from Krishna, we can enjoy just everything. Ha azt gondoljuk, hogy Krishnától függetlenek vagyunk, akkor csak ilyen parányi tudunk élvezni. Bhaktisiddhanta Saraswati also makes this point in his commentary on the Shikshashtaka. Bhaktisiddhanta Saraswati is kifejezi ezt a Shikshashtaka kommentárjában. He says, Anandam Buddhivardhana means that although the jiva is very tiny, when it's connected with Krishna, it can enjoy unlimitedly. Azt mondja, hogy az Anandambuddhi Vardhanam azt jelenti, hogy ha bár a jiva nagyon parányi, hogyha kapcsolatban áll Krishnával, akkor korlátlanul tud élvezni. So what is Krishna enjoying? Mit élvez Krishna? He's called Akila Rasamrita Murti. Úgy hívják, hogy Akila Rasamrita Murti. So we can think about, we have 12 rasas. Gondolhatunk arról, hogy van 12 rasa. What are they? Mik azok? 5 primary. 5 primary, what are they? Mik azok? Shanta, Dasya, Sakya, Vatsalya, Madhurya. What are the 7 secondary? Mi a 7 másodlagos? You can say it in Hungarian, you have to say it. Heroism. Okay, there's Vira, laughter, disgust. Yeah. We said dread is disgust. Well, fear. Is fear. Chivalry. Wonder. Good. Compassion. Did we get all of them? Then each living entity is relating with Krishna in some combination of these rasas. Minden élőlény ezeknek a rasszáknak egy adott kombinációjában viszonos Krishnával. And some subcategory of these rasas. Illetve valamelyik alkategóriába ezeknek a rasszáknak. Just like some cowherd boys are a little older, so they also feel protective of Krishna. Például vannak olyan tejénpásztorfiúk, akik kicsit idősebbek, és az a hangulatuk, hogy ők védelmezik Krishnát. So each cowherd boy has their own particular relationship. Mindegyik tejénpásztorfiúnak megvan a sajátos kapcsolata. And then there are left-wing gopis and right-wing gopis. Vannak baloldali gópik, vannak jobboldali gópik. Each jiva is unique.
Minden egyes dzsíva egyedi. This is why Lord Brahma was so surprised to see a second set of cowherd boys and cows. Ezért csodálkozott annyira az Úr Brahma, amikor meglátott egy második csoport tehénpásztorfiút és borjat. He said, this is impossible. Azt mondta, hogy ez lehetetlen. Why is it impossible? Miért lehetetlen? Mert minden dzsíva megismételhetetlen is. Because every jiva is unique. Every jiva is unique. You cannot have two jivas exactly the same. Mert minden jiva egyedi, és nem lehet két ugyanolyan jiva. Were they really exactly the same? Igazából ugyanolyanok voltak? What was different? Mi volt más? They were all Krishna. They were Krishna, but what was different? Attraction. Attachment. The prema was different. A ragaszkodás, a préma más volt. The parents, the cows, they had more attachment for the Krishna forms. A szülők és a tehenek jobban ragaszkodtak a Krishna formákhoz. So it wasn't exactly the same. Nem volt pontosan ugyanolyan. Sanatana Goswami writes in a commentary on that lila. Sanatana Goswami ennek a lírának a kommentárjában azt írja, The Lord has unlimited qualities. hogy az Úrnak végtelen tulajdonsága van, And there are unlimited jivas. és végtelen jiva van, And each jiva is attracted to a particular quality of the Lord. és minden egyes jiva az Úr egy sajátos tulajdonságához vonzódik. Each of us has our own unique flavor of relationship with Krishna. Mindannyiunk Krishnával való kapcsolatának megvan az egyedi sajátos íze. In this world there are so many kinds of apples, so many kinds of bananas. Ebben a világban annyiféle alma van, annyiféle banán van, You can make so many kinds of ice cream, annyiféle fagylaltot lehet készíteni, so many kinds of pizza, annyiféle pizzát lehet so készíteni, many kinds of sabjis. annyiféle szabzsit lehet készíteni. So how many flavors of rasa are there with each jiva? A rasszának hány íze létezik minden egyes jivával? And then even there's changing. És aztán van a változás is. There's these sanchari bhavs that are the changing emotions. Vannak a szancsari bhávák, a változó érzelmek. Krishna is enjoying all of these flavors of relationship unlimitedly, simultaneously. Krishna mindezeket a kapcsolatokban lévő ízeket egyidejűleg korlátlanul élvezi. If you could eat 100 kinds of ice cream and 100 kinds of pizza all at the same time, Olyan, mintha 100 féle fagylaltot és 100 féle pizzát tudnál egyszerre enni. so he's called Akila Rasamrita Murti. Úgy hívják, hogy Akila Rasamrita Murti. When we connect the Lord and His pleasure energy, we also experience that through Krishna. Amikor összekapcsoljuk a gyönyör energiát Krishnával, akkor mi is tudjuk ezt tapasztalni Krishnán keresztül. What is our main way of connecting the Lord and His pleasure energy? Mi a fő módszer, hogy össze tudjuk kapcsolni az Urat és az ő gyönyör energiáját? Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Radharani outshines all the demigoddesses. Radharani ragyogóbb mint az összes félisten. She is the moonlight of bliss for the white lotuses. Ő a boldogság holdfénye a fehér lótuszok számára. And Bhaktivinoda Thakur quotes a prayer from Rupa Goswami. És Bhaktivinoda Thakur idéz egy imát Rupa Goswamitól. Radharani, you have a complexion like Gorachana, which is a yellow color. Azt mondja, hogy Radharani, a színed olyan, mint a gorócsana, ami sárga színű. Your clothes are like a blue lotus. A ruhád olyan, mint a kék lótusz. Your braids are decorated with jewels and flowers. A hajfonatodat ékszerek és virágok díszítik. And your braid looks like a snake. És olyan, mint egy kígyó. So Sanatana Goswami didn't like this verse. Sanatana Goswaminak nem tetszett ez a vers. He said, my dear brother, you cannot call Radharani's braid a snake. Öcsém, nem hívhatod Radharani hajfonatát kígyónak. So Sanatana Goswami was doing his bhajan. Sanatana Goswami végezte a bhajanját. And he saw some young girls playing. És látott kislányokat játszani. And he saw there's a snake on the back of one of them. És látta, hogy az egyikük hátán mászik egy kígyó. He said, be careful, there's a snake. És felkiáltott, hogy vigyázz, ott egy kígyó.
So the girl turned around És a kislány megfordult, and flipped her hair. és így hátradobta a haját. They were all laughing like young girls do. Mindannyian nevettek, mint a kislányok szoktak. And then they just disappeared. És aztán eltűntek. Then he went to Rupa, he said, "You're right, Radharani's braid is like a snake." Aztán oda ment Rupahoz, és mondta, hogy igazad van, Radharaninak a hajfonata olyan, mint egy kígyó. She's the beloved of her father, Rishabhanu. Ő az édesapjának, Rishabhanunak a kedvence. She defeats the pride of the other gopis. Legyőzi a többi gópi büszkeségét. This is our painting for this verse. Ez a festményünk ehhez a vershez. By the way, these paintings are for sale, both the originals and prints on radharani.com. Ezeket a festményeket meg lehet vásárolni, az eredetit is, és lenyomatokat is, a radharani.com. And the money from the sale goes for, we do cleaning every day at Radhakund and Govardhan, and we feed the widows there. És a bevételből folyamatosan tisztítjuk minden nap a Radhakundot és a Govardhant, és az ottani özvegyeket etetjük. So if you know anyone who appreciates fine art. Úgyhogy ha ismertek valakit, aki értékeli a szépművészetet. So this lila has never before been illustrated. Ezt a lilát még sose illusztrálta senki. This is Krishna's return to Ras Lila. Itt, amikor Krishna visszatér a Rasa Lilába. And it's exactly according to the verses of the Bhagavatam and the commentaries of the Acharya. És ez egészen pontosan a Bhagavatam versei és az Acharya kommentárjai szerint készült. These are the 8 principal gopis. Ők a 8 fő gópi. This is not Radharani's 8 gopis. This is the 8 chief gopis. Ez nem Radharani 8 gópia, hanem a 8 fő gópi. So you see, Radharani's a little angry because Krishna had left the Ras Lila. Látjátok, hogy Radharani egy kicsit dühös, mert Krishna ott vette a Rasa Lilát. And the right-wing gopis, they go up to Krishna. És a jobb szárnyhoz tartozó gópik oda mennek Krishnához. But the left-wing gopis, they wait for Krishna to come to them. De a baloldali gópik azt várják, hogy Krishna menjen oda hozzájuk. Bhaktivinoda Thakur says, again, we have to remember to take shelter of the devotees. Bhaktivinoda Thakur megint azt mondja, hogy emlékezzünk el arra, hogy menedéket keressünk a baktáknál. He says, climb in the boat of the Sakhi's mercy and sail into the ocean of love. Azt mondja, hogy másszál be a szakik kegyének a hajójába, és vitorlázz el a szeretet óceánján. Where you will find the lotus feet of the daughter of Rishabhanu. Ahol megtalálhatod Rishabhanu leányának a lótuszlábát. So what do we do when we have Radharani shelter and are engaged in meditation on the associates of Vrindavan? És akkor mit csinálunk, amikor elértük Radharani menedékét, és meditálunk Vrindavan lakóin? Each jiva starts to have their own particular service. Minden jivának megvan a saját szolgálata. So the one glowing nectar becomes 5. És így ez egy ragyogó nektár, az 5-é válik. But again, these are things that everyone can do from the beginning of Krishna consciousness. De újra mondom, hogy ezeket a dolgokat az ember már a Krishna tudata kezdetén is csinálhatja. Now this step in the padati, this is the last step. This is meant for the perfected devotees, but it can still apply to the neophytes. Ez a lépés az utolsó lépés a padatiban, és a tökéletes baktáknak szól, de a kezdő bakták is használhatják. Samanchi rupena smaraviva sharadha giritor Raje sakshat seva lavana vinaye tadgana yujo Tadivya jnana shravananati panchamritamidam Dayam Mitya Govardhana Manudinam Tvam Vajamana. Ó, Ámen! Minden nap itt az 5 féle nektárt, ami az imádat, a dicsőítés, a meditáció, az isteni kedvelések hallása és a hódolatajánlás, és a szabályokat követve imád a Govardhana hegyet. Így módon kövess Sri Rupa tanításait, és érd el a szerelem Isten által elvarázsolt, Vrajában társaik társaságát élvező Sri Radha Giridári közvetlen szolgálatát. So it's very interesting that Raghunath Das Goswami tells us to drink these as nectars. Nagyon érdekes, hogy Raghunath Das Goswami azt mondja, hogy úgy ígyjuk ezt, mint a nektár. He's not telling us to do these ritualistically. Nem azt mondja, hogy ezt ritualisztikusan csináld.
In our workshop, we have everyone think of other metaphors. A workshopunkban mondjuk, hogy mindenki gondoljon más metaforákra. Instead of drinking the 5 nectars, you could eat the 5 gulabjamans. Mondjuk az 5 féle nektár ivása helyett ehetnél az 5 féle gulabjamant. Bathe in the 5 rivers. Fürödhetnél 5 folyóban. Hear the 5 melodies. Hallhatnál 5 dallamot. Something where there's some involvement of emotion. Egy olyan dolog, ahol az érzelmek is bent vannak. So these 5 nectars are worship, Ez az 5 féle nektár az imádat, glorification, dicsőítés, meditation, meditáció, hearing divine pastimes, az isteni kedvelések hallása, offering obeisances, és a hódolatajánlás. worship, Imádat, glorification, dicsőítés, meditation, meditáció, hearing divine az pastimes, isteni kedvelések hallása, offering obeisances, hódolatajánlás. worship, Imádat, glorification, dicsőítés, meditation, meditáció, hearing divine pastimes, az isteni kedvelések hallása, offering obeisances, hódolatajánlás. worship, Imádat, glorification, dicsőítés, meditation, meditáció, hearing divine pastimes, isteni kedvelések hallása, offering obeisances, hódolatajánlás. worship, Imádat, glorification, dicsőítés, meditation, meditáció, hearing divine az pastimes, isteni kedvelések hallása, offering obeisances, hódolatajánlás. worship, Imádat, glorification, dicsőítés, meditation, meditáció, hearing divine az isteni pastimes, kedvelések hallása, offering obeisances, hódolatajánlás. worship, Imádat, glorification, dicsőítés, meditation, meditáció, hearing divine az pastimes, isteni kedvelések and hallása, offering obeisances. hódolatajánlás. In his song, Bhaktivinoda talks about all of these in relationship to Govardhan. Bhaktivinoda dalában mindezekről Govardhannal kapcsolatban beszél. Worship at Govardhan, Imádj a Govardhannál, glorification at Govardhan, dicsőíts a Govardhannál, meditation at Govardhan. meditálj a Govardhannál. Bhaktivinoda refers here to Jiva Goswami's 5 stages of meditation. Bhaktivinodit Jiva Goswami által leírt a meditáció 5 szintjéről beszél. I forget who asked me a question yesterday, and I said we would answer it today. Here's the answer. Elfelejtettem, hogy ki tette fel a kérdést tegnap, és megígértem, What hogy did ma you fogok ask? válaszolni. My question was, what's the turning point when the mind becomes from enemy to friend? Oh, that we answered in 8. Az volt a kérdésem, So first verse today was that. mikor válik But I think someone baráttá, else és asked erre a me. 8. versben válaszoltam. Or maybe it was in our ladies. Who asked me about good japa in our ladies' sangha? Ki kérdezett engem a jó japáról a hölgyekkel való szolga során? She's not here. Well, for the rest of you. A többiek számára. So Bhaktivinoda also talks about these meditation stages in Jaiva Dharma and Harinam Chintamani. Bhaktivinoda Jaiva Dharmában és a Harinam Chintamaniban is beszél a meditációnak ezekről a szintjeiről. And where does Srila Prabhupada talk about it? És Srila Prabhupada hol beszél róla? Upadésben. You know everything. Yes, in the nectar of instruction. That's okay. You're part of the audience too. Which text? Melyik vers? Eight. 8. And there he's quoting Bhaktisiddhanta. És Bhaktisiddhantát idézi. Okay, so because Bhaktivinoda talks about this here, we're going to discuss it briefly. Mivel Bhaktivinoda itt beszél erről, ezért röviden mi is beszélünk I róla. think Shiva Ramswami has this in Sudha Bhakti Chintamani. Azt hiszem, hogy Shiva Ramswami ír erről a Sudha Bhakti Chintamaniban. Is that what this is? Yeah. So this is just brief. Ez rövid. I also have a whole seminar on this. Tartok erről egy egész szemináriumot. So if you think it's not enough, you're right. Úgyhogy ha azt gondolod, hogy ez nem lesz elég, akkor igazad van. We're just going to touch this. Most éppen csak érintőlegesen beszélünk róla. So there's 5 stages, 5 szint van, and the middle stage has 5 parts. és a középső szintnek 5 része van. First stage is hearing. Az első szint a hallás. Why? Miért? Because our meditation is not imagined. Mert a meditációnk az nem elképzelt. All of our meditation must be based on what we hear from Shastra and the Acharyas. A meditációnknak azon kell alapulnia, amit a sásztrában és az ácsárjáktól hallunk. Of course, we are very fortunate. Seriously, we are very fortunate in Kali Yuga about hearing.
Persze nagyon szerencsések vagyunk a Kali Jugában a hallással kapcsolatban. You know, you can have this little box with all of the Shastra and all of the Acharyas right in your pocket. Lehet az embernek csak egy ilyen pici doboza, amiben benne van az összes szentírás és az összes ácsárja. And that is amazing. És ez csodálatos. With that facility, if we don't do a lot of hearing, we are really fools. Hogyha ilyen lehetőségünk van, és nem csinálunk nagyon sok hallást, akkor igazi balostobák vagyunk. Even if you're very simple, még ha nagyon egyszerű is vagy, then you can listen to the children's songs. Hallgathatod a gyerekdalokat. Krishna dances on Govardhan. But some way you can hear. Krishna táncol a Govardhan hegyen, valahogy halljunk. We have so many in English, you need to make also many in Hungarian. Magyarul nagyon sok ilyen dal van. Magyarul vannak ilyen gyerekdalok? Do you have in Hungarian? Oh, you need to make. But you need to make many. Sok kell. Putana was a Kechari witch, and so she could fly in the sun to make. And then you can be hearing all the time. És állandóan hallanunk kell. We even make philosophy songs like that for the children. Még a filozófiát is így megírjuk dalban a gyerekeknek. You know you're not this body, you're just a spirit soul. Nem ez a test, vagy csak egy szellemi lélek. So first is hearing. Az első dolog a hallás. Then accepting. Aztán jön az elfogadás. You start to get some attachment to hearing. Elkezdesz ragaszkodni a halláshoz. So here your spiritual greed is very delicate. Itt a lelki mohóságod nagyon kifinomult. Realization is immature. A megvalósítás még éretlen. Your meditation is unsystematic and it's mixed with material things. A meditáció nem szisztematikus és keveredik anyagi dolgokkal. Mostly imitative. Általában imitálsz. But you're starting to accept. De elkezded elfogadni. Now here also is when the mind becomes the friend. És itt is egy ponton vagyunk, ahol az elme baráttá válik. Well, here's our third stage. Ez a harmadik szintünk. So this is also when one gets some idea of one's spiritual identity. Itt van az, amikor az embernek már van valamilyen sejtése arról, hogy mi a lelki önazonossága. Intuitive and spontaneous, but not fully realized. Intuitív és ösztönös, de nem teljesen megvalósított. Now these first three stages are all on the platform of the mind. Ez az első három szint mind az elme síkján történik. And this has 5 parts. These are all on the platform of the mind. És ennek 5 része van, és ezek mind az elme síkján történnek. So I refer you especially to Bhagavatam 3:28-34. Itt kifejezetten a Bhagavatam 3:28-34-es versére utalok. Because sometimes devotees are afraid to meditate with the mind. Mert a bakták néha félnek az elméjükkel meditálni. They think I will just have my mind blank and then until Krishna reveals. Azt gondolják, hogy inkább legyen az elmém csak üres, amíg Krishna meg nem nyilvánít valamit. Kapila Dev said, in the beginning the mind is attracting the form of the Lord. Kapila Dev azt mondja, hogy a kezdetben az elmét vonzza az Úr formáját. And Krishna says twice, Manmana Bhavamad Bhakto. És Krishna kétszer mondja, hogy Manmana Bhavamad Bhakto. If teachers think something is important, they repeat it. Hogyha a tanárok azt gondolják valamiről, hogy fontos, akkor elismétlik. And he says that also right at the end of Bhagavad Gita. Ezt a Bhagavad Gita végén is mondja. Think of me with your mind. Gondolj rám az elméddel. When Prabhupada talks about japa, he says one should imagine that one has a diamond throne in the heart and Krishna is sitting on it. Amikor Prabhupada japáról beszél, akkor azt mondja, hogy képzeld el az elmédben, hogy a szívedben van egy gyémánt trón, és azon ül Krishna. And then he says, but that is not false, it is real. És aztán azt mondja, hogy ez nem hamis, ez valóságos. Okay, this is third stage, part 1. Ez a harmadik szintnek az első része. Your meditation is interrupted. A meditációd megszakad. Second stage. Második szint. Second part of stage 3. A harmadik szintnek a második része. It is uninterrupted. Már nem szakad meg. Third part of third stage, it becomes concentrated. A harmadik része a harmadik szintnek, hogy ilyen koncentrált, fókuszált. And here again, the mind is used as a means to attract the Lord as one attracts a fish
to a hook. És akkor itt megint az elmét használjuk, mint egy eszközt, hogy vonzzuk az Urat, épp úgy, ahogy egy horog vonzza a halat. Fourth part of the third stage. A harmadik szint negyedik része It expands. kiterjed. Now your meditation goes out of your japa time and it goes into your life. Most már a meditáció túllép a japád időszakán, és az egész életedet áthatja. Third stage, fifth part is samadhi. Harmadik szint, ötödik rész a samadhi. But this is with the mind. De ez az elmével történik. So full absorption, but on the platform of the mind. Teljes elmélyülés, de az elme síkján. And Prabhupada also in this purport talks about forcing the mind, and this is lifeless yoga. Prabhupada ebben a magyarázatban beszél arra, hogy kényszerítjük az elmét, és hogy ez az élettelen jóga. Because it's still material. Mert még mindig anyagi. But it's attracting the Lord. De vonzza az Urat. Very concentrated. Nagyon fókuszált. So this is called samadhi. Ezt hívják samadhinak. But this is also called samadhi. De ezt a negyedik szintet is samadhinak hívják. This fourth stage is samadhi from the spiritual platform. De ez a samadhi már a lelki síkon van. This is the rays of the Ladini Shakti entering the heart. Ez már amikor a ladini sakti sugarai behatolnak a szívbe. At this point one gets spiritual television. Ezen a szinten az ember kap egy lelki tévét. And going back to that same Bhagavatam purport. És visszatérve ugyanehhez a Bhagavatam magyarázathoz. In the beginning, the mind is employed in attracting the form of the Supreme Personality of God. Kezdetben az elmét lefoglaljuk azzal, hogy vonzza az Istenség legfelsőbb személyisége formáját. But in the higher stages, there is no question of using the mind. De a magasabb szinteken nem jön szóba az elme használata. When one is constantly thinking of the Lord, that is called living yoga. Amikor az ember állandóan az Úrra gondol, azt hívják élő jogának. The fifth stage is when Krishna comes out of the heart and you see him face to face. Az ötödik szint, amikor Krishna kilép a szívedből és szemtől szembe látod. Just like with Dhruva Maharaj. Úgy, mint Dhruva Maharajjal. The form of the Lord, which was brilliant like lightning. Az Úr formája, ami olyan ragyogó volt, mint a villámlás. And in which Dhruva, in his mature yogic process, was fully absorbed in meditation. És amivel Dhruva a yoga meditációja során teljesen elmerül. All of a sudden disappeared from Dhruva's heart. Hirtelen eltűnt Dhruva szívéből. Then Dhruva was disturbed and his meditation broke. És ez megzavarta Dhruvát, és megszakadt a meditációja. But as soon as he opened his eyes, he saw the Supreme Personality of Godhead in front of him. De amint kinyitotta a szemét, meglátta maga előtt az Istenség legfelsőbb személyiségét. Just as he had been seeing him in his heart. Épp úgy, ahogy a szívében látta őt. If you really would like something wonderful to read about this, I would suggest you go to Madhurya Kadambini, the 8th shower of nectar. Ha valami csodálatosat szeretnétek olvasni ezzel kapcsolatban, akkor azt javaslom, hogy forduljatok a Madhurya Kadambinihez és a 8. záporhoz. So now I'm going to give you Urmila's metaphor. Most Urmila metaforáját hallhatjátok. For these stages of meditation. A meditáció szintjeivel kapcsolatban. This is my own metaphor. Ez az én saját metaforám. So, first stage is hearing. Az első szint a hallás. You get your milk and you put it in a pot. Fogod a tejet és beleöntöd egy edénybe. Accepting, you turn on the fire. Elfogadás, bekapcsolod a tüzet. Meditation, the milk starts to boil. Meditáció, a tej elkezd forni. Meditation part 1, interrupted. Meditáció első szintje, megszakad. You stir the milk and you start the dal. You stir the milk and you take care of the rice. You stir the milk and you answer your phone. Kevered egy kicsit a tejet, utána fölrakod a dált. Kevered egy kicsit a tejet, utána valami más ételhez tudsz. Kevered egy kicsit a tejet, utána fölveszed a telefonodat. Third stage, part 2, uninterrupted. You're stirring it all the time. A harmadik szint, második rész, folyamatosan kevered tejet. Third stage, part 3, it gets thick. Harmadik szint, harmadik rész, kezd besűrűsödni. Third stage, part 4, it expands. Harmadik rész, negyedik szint, kiterjed. Third stage, part 5, it's fully cooked. Harmadik rész, ötödik szint, teljesen meg van főve.
Fourth stage, it's fully cooked but descended from the spiritual world with the sugar in it. Negyedik rész teljesen meg van főve, de alászállt a lelki világba, úgyhogy cukor is van benne. Fifth stage, burfi. A burfi. Hearing divine pastimes at Govardhan. Isteni kettelések hallása a Govardhannál. Offering obeisances at Govardhan. Hódolat ajánlása Govardhannál. Every day Bhaktivinoda says, bathe Govardhan with these 5 nectars. Azt mondja Bhaktivinoda, hogy minden nap fürdesd meg a Govardhan hegyet ezzel az 5 nektárral. Oh no, I forgot. What are the 5 nectars again? Elfelejtettem, mi is volt ez az 5 nektár? Can you help me? Tudok segíteni? Imádat, dicsőítés, meditáció, kettelések hallása, és hódolatajánlás. What was that again? Mi is volt? Imádat, dicsőítés, meditáció, kettelések hallása, hódolatajánlás. Like we're drinking nectar. Mintha nektárt innánk. And anudinam every day. És anudinam minden nap. How many of you worship every day? Hányan végeztek imádatot minden nap? How many of you glorify the Lord every day? Hányan dicsőítitek az Urat minden nap? How many of you meditate every day? Hányan meditáltok minden nap? How many of you hear divine pastimes every day? Hányan hallgatok isteni ketteléseket minden And nap? how many of you offer obeisances every day? És hányan ajánlatok hódolatot minden nap? Every day to drink these 5 nectars. Minden nap ígyjuk ezt az 5 nektárt. And drink them as nectars. És úgy ígyjuk, mint nektár. Not just moms, but I was like, listen, the microphone's going to know. Nem így. Drink them as nectar. Úgy ígyjátok, mint a nektárt. Then Raghunath Das Goswami also says that following the rules you should worship Govardhan. És Raghunath Das Goswami ezt mondja, hogy a szabályokat követve imád Govardhant. So of course, Raghunath Das Goswami had a very close relationship with Govardhan. Persze Raghunath Das Goswami nagyon közeli kapcsolatban állt a Govardhannal. This is a photograph of his Govardhan Shiva. Ez egy fénykép az ő Govardhan Shivájáról. Lord Chaitanya, the moon of the sky-like heart of the devotees, personally gave his Govardhan Shila to Raghunath Das Goswami. Az Úr Chaitanya az égszerű bakták holdja adta ezt a Raghunath Das Goswamira. So nice to have a good translator. So Lord Chaitanya had this Govardhan Shila for about a year. Az Úr Chaitanyának volt ez a Govardhan Shilája kb. Egy évig. And he would massage it as he was chanting. És így masszírozta mindig, miközben dzsapázott. So it has a little indentation. És egy kicsit így be van mélyedve. And he was crying. És sírt. And he would put the stone on his head. És a követ a fejére tette. And he would kiss the stone. Megpuszílta. So he gave this Govardhan Shila to Raghunath Das. És ezt a Govardhan Shilát adta Raghunath Das Goswamira. So we put this picture on the cover of the book. Ezért ezt a képet tettük a könyv borítójára. One devotee asked me if that was a piece of chocolate. A bakta megkérdezte tőlem, hogy ez csoki-e. So why Govardhan? Miért Govardhan? Because there Krishna has his pastimes with his friends and Radharani has her pastimes with her friends. Mert ott zajlanak Krishna kettelései a barátaival, és Radharani kettelései a barátaival. Of all the devotees, this Govardhan hill is the best. Az összes bakta közül ez a Govardhan hegy a legkiválóbb. Oh, my friends, this hill supplies Krishna and Balaram along with their calves, cows, and cowherd friends. Ó, barátaim, ez a hegy ellátja Krishnát és Balarámot, valamint a barátait és a borjakat is. With all kinds of necessities. Mindenféle szükséglettel. Like water to drink. Vízzel, amit inni lehet. Cool waterfalls, which Krishna and Balaram used to wash their feet and mouths. Hűvös vízesésekkel, amelyekből Krishna és Balarám vizet vesz, hogy megmossa a lábát és a száját. Honey, mango juice and pilu juice. Mézzel, mangóitallal és piliitallal. Fragrant, soft grass for feeding the transcendental herds of cows. Illatos puha fűvel, hogy a transzcendentális teheneket lehessen etetni. Comfortable places to rest. Kényelmes helyekkel, ahol pihenni lehet. Caves for when the weather is too hot or too cold or when it's raining. Barlangokkal, hogy oda mehessenek, amikor túl meleg van, vagy túl hideg van, vagy esik az eső.
soft roots for eating, puha gyökerekkel, amiket meg lehet enni, jewels for decorating the body, ékszerekkel, amikkel a testet lehet díszíteni, flat places for sitting, ilyen lapos emelvényekkel, ahol le lehet ülni. Being touched by the lotus feet of Krishna and Balaram, Govardhan is very happy. Mivel Krishna és Balaram lótuszlábai megérintik őt, Govardhan nagyon boldog. Govardhan Hill shows us how to render pure devotional service. A Govardhan egy megmutatja számunkra, hogy hogyan kell tiszta odaadó szolgálatot So végezni. the devotees pray. Bakták imádkoznak. May I please live near Govardhan. Bárcsak a Govardhan közelében élhetnék. Then Bhaktivinoda again reminds us that we always have to go through the devotees. Aztán Bhaktivinoda megint emlékeztet bennünket, hogy mindig a baktákon keresztül kell mennünk. He said the perfected devotees first serve the Lord from a distance. Azt mondja, hogy a tökéletessé vált bakták először a távolból szolgálják az Urat. Then they serve among the more intimate associates. Aztán a belsőségesebb társak között szolgálnak. And finally serve the divine couple directly. És végül közvetlenül szolgálják az isteni párt. But because this is the inner path of spontaneous love, even the perfected souls still do things like wearing the deity's garlands, drinking charnamrita, and so forth. De mivel ez a spontán szeretet belül járt útja, ezért ugyanúgy viselik a Murti füzérjét, isszák a csaranamritát, stb. So now we have finished the path, Végére értünk az útnak, and here's our benediction. itt van az áldás. Manashikshadai kada shakavarametan madhuraya giragaya tukshai samadhigata sarvatayatiya sayuta shri rupa nugai bhavaman gokulavane jano radha krishna tulava janaratnam salavate. Sila Rupát és társait követve, édes hangon, hangosan elénekli ezt az elmének szóló 11 kitűnő verset, s törekszik teljességgel megérteni minden jelentésüket, az elnyeri Sri Radha Krishna imádatának páratlan drága kövét Gókula erdejeiben. So here's our painting for this verse. Itt van a festmény ehhez a vershez. This is the 12th verse on a leaf book like Raghunath Das Goswami would have written on. Ez a 12. vers egy ilyen levélre írva, hogy Raghunath Das Goswami is írta. And Krishna's jewels. És Krishna ékszerei. Krishna likes to wear earrings like dolphins, sharks, or makaras. Krishna szereti a delfin, cápa vagy makara alakú fülbevalókat. Again, Raghunath Das Goswami says you must follow Rupa Goswami. Raghunath Das Goswami megint azt mondja, hogy követni kell Rupa Goswami. We cannot make up our own process of bhakti. Nem találhatjuk ki a baptis folyamatát mi magunk. Rupa heard directly from Sri Chaitanya Rupa közvetlenül Sri Chaitanyától hallott, and wrote books of instruction like Bhakti Rasamrita Sindhu. és leírta a tanításokat olyan könyvekben, mint a Bhakti Rasamrita Sindhu. Of course, we also follow Raghunath Das Goswami, Persze Raghunath Das Goswamit is követjük, who wrote this Manashiksha at the bank of Radhakund. aki a Radhakund partján írta ezt a Manasiksát. Now, in Bhaktivinoda Thakur's commentary, he had Bengali translations of each of these verses. Bhaktivinoda Thakur kommentárjában bengáliul voltak mindezek a versek. For this verse, he had two different translations, one in poetry and one in prose. Ehhez a vershez két különböző fordítása volt, az egyik versben, a másik prózában. In the poetry translation, he said, you sing these verses and you attain Krishna in Radha Krishna in Vrindavan. A versben azt mondta, hogy énekeld ezeket a verseket, és el fogod érni Radha Krishnát Vrindavanban. In his prose translation, he said, you sing the verses in Vrindavan to attain Radha Krishna. A próza versben azt mondta, hogy Vrindavanban énekeld ezeket a verseket, és eléred Radha Krishnát. So we use the first one. Az elsőt használtuk. He has many verses glorifying the holy land of Mathura and Vrindavan. Sok versben dicsőíti Mathura és Vrindavan szent földjét. And in one of them he says, Radharani has a pride about Vrindavan. És az egyikben azt mondja, hogy Radharani büszke Vrindavannal kapcsolatban. Her pride is, this forest is mine. Az a büszkesége, hogy ez az erdő az enyém.
So these are the splendid instructions to the mind by Raghunath Das Goswami with the commentary of Bhakti Vinod. Ezek a ragyogó útmutatások az elme számára Raghunath Das Goswamitól Bhakti Vinod Thakur kommentárjával. Of course, we understand Raghunath Das Goswami through the grace of Srila Prabhupada. És persze Raghunath Das Goswamit Srila Prabhupád fegyéből érthetjük meg. So I thought we could also do a quick review. Azt gondoltam, hogy csinálhatnánk egy gyors áttekintést. I'm going to open a different presentation. Megnyitok egy másik prezentációt. One that's much shorter. Egy sokkal rövidebbet. And we'll go through this quickly. És átmegyünk rajta gyorsan. A step-by-step guide to progressing to Vrindavan, Egy lépésről lépésre haladó útmutató, ahogy Vrindávamba megyünk, which establishes Srila Bhaktisiddhanta and Srila Prabhupada as teaching the inner path of spontaneous love. amely megalapozza azt, hogy Srila Bhaktisiddhanta és Srila Prabhupád a spontán szeretet belső útját tanította. The first 3 verses give the qualification, Az első 3 vers a képesítésről szól, then 4 verses of overcoming obstacles, aztán 4 vers szól az akadályok legyőzéséről, 4 verses in perfection, 4 vers a tökéletességről, and the benediction. és egy áldás van. Love for Guru, Szeressük a gurujainkat, process of surrender, a meghódolás folyamatát, one-pointed devotion to Radha Krishna. legyen egyhegyű az odaadásunk Radha Krishna felé. Love for the holy places, Szeressük a szent helyeket, love for the devotees who meditate on Vrindavan, szeressük a baktákat, akik Vrindavanon meditálnak, for serious practitioners of all traditions, minden hagyomány komoly gyakorlóját szeressük, for the brahmanas who teach varnashram, szeressük a brámanákat, akik a varnásramát tanítják, for the mantras, a mantrát, for the holy name, a szent nevet, always giving up front, mindig adjuk fel a büszkeséget, making an effort and not depending on luck, tegyünk erőfeszítést és ne függjünk a jó szerencsén. giving up an identification as a good or bad person in the world. Ne azonosítsuk magunkat se jó, se rossz emberként a világban. So here, you can do varnashram, just don't identify with it. Csinálhatjátok a vallásomot, csak ne azonosuljatok vele. Instead, identify as a servant of the Lord, Ehelyett az Úr szolgájaként azonosítsátok magatokat, like you're a secret agent. mint hogyha titkos ügynökök lennétek. See Lord Chaitanya as the same as Krishna. Lássátok úgy az Úr Chaitanyát, mint aki nem különbözik Krishnától. Here's Krishna, the son of Nanda. Itt van Krishna, Nanda fia. See Guru as dear to the Lord. A gurut lássátok úgy, mint aki kedves az Úrnak. Be patient even over many lifetimes. Legyetek türelmesek, még akkor is, hogyha több éveken keresztül tart. Follow Swarup Damodar, Rupa and Sanatana. Kövessétek Swarup Damodart, Rupát és Sanatanát. Swarup Damodar, who taught this inner path of spontaneous love, Swarup Damodart, aki a spontán szeretet belső útját tanította, which we see in the Gaudiya Math logo. amit láthatunk a Gaudiya Math logójában. Spontaneous love means it's one starts having their own feelings of attraction for Krishna. A spontán szeretet azt jelenti, hogy az emberek elkezdenek saját érzelmei lenni Krishnával kapcsolatban, while still doing all the processes of bhakti externally, miközben külsőlegesen végzi a bhakti összes folyamatát. while inside one's relationship awakens Belül közben felébred a kapcsolata, as a servant, mint szolga, friend, barát, parent, szülő or lover. vagy kedves. But there are obstacles on the path. De vannak akadályok az úton. We have to be careful of what we talk about, Óvatosnak kell lennünk, hogy mit beszélünk, what we write, what we hear. mit írunk, mit hallgatunk meg. Sound that is opposed to bhakti is like associating with a prostitute. Az a hangvibráció, ami ellenkezik a bhaktival, az olyan, mint egy prostituált. Talks of liberation are like a tigress that eats ourselves. Felszabadulással kapcsolatos beszéd olyan, mint egy tigris, ami felfal. We should also give up attachment to enjoying the opulences of the Lord Fel kell adnunk a ragaszkodást ahhoz, hogy élvezzük az Úr gazdagságát, and just look for Krishna. és csak Krisnát keressük. We do this by having a jewel Ezt azáltal tesszük, hogy van egy ékszerünk, of the loving mood of Vrindavan. ami Vrindában szeretetteli hangulata. And we have to be careful what we do. Óvatosnak kell lennünk, hogy mit teszünk.
We have transcendental sound. Our actions should match our words. Ott van nekünk a transzcendentális hang, és a tetteink illeszkedjenek a beszédünkhöz. Or we can be trapped by the thieves on the shining path of bhakti. Vagy a bhakti ragyogó útján lévő útonállók megtámadhatnak. Lust, Kévágy, anger, düh, envy, irigység, greed, mohóság, illusion, illúzió, madness. őrültség. They have ropes made out of things that we know are wrong. A köteleik olyan dolgokban állnak, amikkel kapcsolatban tudjuk, hogy rosszak. And they apparently force us to do things that we don't want to do. És látszólag kényszerítenek bennünket olyan dolgokat csinálni, amiket nem akarunk. We get free by remembering the hypocritical crane Úgy szabadulunk meg tőlük, hogyha emlékszünk a képmutató dalura, who Krishna kills, akit Krishna elpusztít, and we call out for the help of his police officers. és kiáltunk a rendőreiért. These police officers will protect us on the path Ezek a rendőrök meg fognak védeni bennünket az úton, and drive away the thieves és elűzik a tolvajokat. through their example, through their inspiration, A példájukkal, az inspirációjukkal, and through their instruction. és a tanításaikkal. But it's not just what we do De nem csak arról van szó, hogy mit and csinálunk, what we say. hogy mit mondunk, It's also what we want. arról is, hogy mit akarunk. So even if we are free from hypocrisy of others, we may still be deceiving ourselves. Még hogyha másokat nem is akarunk becsapni, becsaphatjuk saját magunkat. On the external platform, the thieves may be dead. Lehet, hogy a külsőleges szinten a tolvajok meghaltak, We may think we're getting purified, és úgy érezzük, hogy azt gondoljuk, hogy tisztulunk, but we may actually be bathing in burning donkey urine. de közben lehet, hogy égető szamárvizelettel fürdünk. If you're a full-time devotee, Ha egy teljes idős bakta vagy, you cannot enjoy your senses in the name of bhakti. akkor ne élvezd az érzékeidet a bhakti nevében. Ignoring the humble devotee to flatter wealthy people. Ne csináld azt, hogy nem törődsz az alázatos baktákkal, hogy a gazdagokkal törődj. Meditating on material opulence. Ne meditálj a gazdagságon. Wanting to win arguments rather than find the truth. Ne akar csak megnyerni vitát, ahelyett, hogy az igazságot megtalálnád. Artificially being in a renounced ashram just for prestige. Ne legyél mesterségesen a lemondott ásramban csak azért, hogy tiszteletet kapj. If you're a devotee following all the rules of varnashram and the rules of the world, Ha a varnások szabályait és a világi szabályokat követő bakta vagy, do not pretend to be very strict while keeping material attachments. ne tegyél úgy, mintha nagyon szigorú lennél, de közben anyagi ragaszkodásokat tartasz fenn. Or prefer the association of the non-devotees. És ne kedveld jobban az avakták társaságát. If one is in the renounced ashram, Hogyha lemondott ashramban vagy, one should not think that renunciation alone makes you spiritually advanced. ne gondold azt, hogy csupán a lemondás lelkileg fejletté tesz. One should not mistreat those who are not in the renounced ashrams. Ne bánjál csúnyán azokkal, akik nem tartoznak a lemondott rendhez. Collect too much. Ne gyűjts túl sokat. In the name of preaching, just try to attract the opposite Ne sex. csináld azt, hogy a prédikálás nevében csak az ellentétes nemet akarod vonzani. Be neglectful to collect wealth. Ne csináld azt, hogy hanyag vagy, csak azért, hogy vagyon gyűjts. Meditate on material things while engaged in service. Ne meditálj anyagi dolgokon, miközben szolgálatot végzel. Be concerned with the externals of dress, but not the internal of bhakti. Ne csináld azt, hogy a külsőségekkel jobban törődsz, mint a bhakti belső megnyilvánulásával. And fail to engage one's emotions in the process. Illetve ne csináld azt, hogy az érzelmeidet nem fekteted bele a folyamatba. The cure for the donkey urine is to bathe in an ocean of love. A szamárvizeletre a gyógyír az, hogy fürdünk a szeretet óceánjában, At the feet of Gandharvika and Girita. Gandharvikán és Giridári lábainál. In other words, to do everything for their pleasure. Vagyis, hogy mindent az ő örömükre csinálunk. But we still have a deeper problem, De még mindig van egy mélyebb probléma, that in our heart there may be a dead dog, hogy a szívünkben lehet egy döglött kutya, and a disloyal woman who wants to eat it. és egy hűtlen asszony, aki meg akarja enni azt. If we want to be honored for our devotion, Hogyha azt akarjuk, hogy tiszteljenek bennünket az odaadáson and miatt, the pure ladies of love will not enter such a heart. és a szeretet tiszta hölgyei nem lépnek be egy ilyen szívbe. The woman's boyfriend is called pretending. Az asszonynak a barátját tettetésnek hívják. The desire to be honored as a saintly person gives us all pretentiousness and falsity. Amikor arra vágyunk, hogy szentként tiszteljenek bennünket, akkor képmutatók és színlelők leszünk. Regardless of varna and ashram, we may want people to honor us as a great saintly devotee.
A varnától és az ásramától függetlenül azt akarhatjuk, hogy szentként tiszteljenek minket. We need to serve the generals in the Lord's army. Szolgálnunk kell a tábornokokat az Úr hadseregében. Their service will drive this desire for honor out of the heart. És az ő szolgálatuk kiűzi a szívünkből ezt a tiszteletre való vágyat. And Krishna himself will clean the heart. És Krishna maga megtisztítja a szívet. At which point the heart becomes a beautiful city and the chaste lady of love will enter. És akkor a szív egy gyönyörű várossá válik, ahova a szeretet erényes asszonya belép. The cure for wanting honor is to honor others. A tiszteletre való vágyra a gyógyír az, hogy tisztelünk másokat. Embracing the devotees, Megöleljük a baktákat, the dust from their food, a lábuk porát, their food remnants, az ételmaradékokat, the water that's washed their feet. a vizet, ami a lábukat mossa. Their potency then enters our heart. És akkor az ő a szívükben lévő energia belép a mi szívünkbe. And the chaste ladies of love enter the heart. És akkor a szeretet erényes hölgyei belépnek a szívbe. Then we come to real humility, Aztán elérjük a valódi alázatot, asking for mercy, kérjük a kegyet, glowing nectar a ragyogó nektárt, of the revelation of the Vladini Shakti, ami a Vladini Shakti megnyilvánulása, and the shelter of the internal energy. és a belső energia menedékét. And we meditate on the residents of Vrindavan. És meditálunk Vrindában lakóin, We meditate on the nature of the internal energy. meditálunk a belső energia természetén, Every day drink the 5 nectars. minden nap isszuk az 5 féle nektárt, Worship Govardhan, imádjuk a Góvardhant, and continue to go on with all the external behaviors of a devotee. és tovább végezzük a külsőleges cselekedeteit a baktának. Anyone who sings these verses with a sweet voice trying to understand them will get the jewel of service for Vrindavan. Aki édes hangon elénekli ezeket a verseket, azzal a vágyal, hogy megértse őket, az eléri Vrindavannak a kincsét. So thank you very much. Nagyon szépen köszönöm. I am sorry we ran out of books. Sajnálom, hogy elfújtak a könyvek, We may be organizing something to place in order. de próbálunk megszervezni valamit, hogy rendeljünk. Gornitai Prabhu is thinking he can organize, or help organize. Gornitai Prabhu említette, hogy tud segíteni ezt And megszervezni. also you can get them on Amazon. És Amazonról is meg lehet őket venni. So any further questions or comments? Van esetleg további kérdés vagy hozzáfűzés? Hogy említette a lecke során a matajit, és hogy amikor megjelent Krishna, az a pont, ami a Sampatti dasa, amikor Krishna kilép a szívből, és szemtől szemben láthatjuk, szóval, hogy akkor az történt. You mentioned Radhika Mataji, and he's asking, is that what happened with her Sampatti dasha, when Krishna was meditated on in the heart, and then he manifested himself externally? That was actually the very beginning awakening. Az egészen a kezdete volt a felébredésre. Yes. Egy pár szót tudna mondani a police officerökről, hogy kik lehetnek ők az életünkben a három feladó forrát leszállított, és ebben is van. Could you speak a little more about the police officers? Who else they could be in our lives besides the 3 personalities that you showed on the picture? Anyone who is free from hypocrisy. Bárki lehet, aki mentes a képmutatástól. They just have to be one step ahead of you. Az a lényeg, hogy előtted legyen legalább egy lépéssel. We say they're devotees of the killer of Baka. Azt mondjuk, hogy Baka megölőjének a baktái. At least on the external platform, they've given up hypocrisy. Legalább a külső szinten feladták a képmutatást. Not through controlling their senses, Nem azért, mert így tudják kontrollálni az érzékeiket, but because they genuinely see these enemies for what they are. hanem mert őszintén látják, hogy mik ezek az ellenségek. Ask them to help us. Megkérik őket, hogy segítsenek. I'm sure you have some people like that here.
Biztos vagyok benne, hogy vannak ilyen emberek az életedben. But also you can access them in the books. De könyvekben is hozzáférhetőek. Nem elég tisztelni ezeket a baktákat, akik Vrindávon meditálnak, nem szeretni kell őket, és hogy tudunk megtanulni, hogy olyan személyeket így szeretnék, hogy lehet, hogy nincsen velük személyes kapcsolatunk. De tudjuk, hogy ők meditálnak Vrindávon. You mentioned that it is not enough to respect personalities in Vrindavan, but we should love them. So how can we develop love towards people with whom we are unable to interact? I think we know how to do that also. Azt gondolom, hogy mi ezt tudjuk. Just like even ordinary people, they love movie stars. A közösséges emberek is van, hogy szeretnek színészeket, sztárokat. Or they read about some starving child somewhere. Vagy olvasnak egy éhező gyerekről valahol. And they feel love. És szeretetet éreznek irántuk. So attachment comes from contemplation. A ragaszkodás az elmélkedésbe jön, hogy gondolunk rájuk abból. Giving our attention. A figyelmünket feléjük irányítjuk. Generally, we only give our attention to ourselves. Általában a figyelmünket csak saját magunkra irányítjuk. Noticing. Hogy észreveszünk őket. Is that alright? Ez jó? Még egy olyan kiegészítő kérdés lenne, hogy ugye itt a relatív világban mással tapasztalatunk, hogy a megértésünk arra, hogy mit jelent szeretni valakit, és hogy meg ez a fajta szeretet, ez mit jelent, melyik az abszolút szinten. Just an additional question, that here in this relative world we have our understanding of what love is, but if you could explain what love means in this sense? Well, that's only verse 1. Ez még csak az első vers. So you can start with what you understand is love in this world on verse 1. Elkezdheted azzal a fajta szeretettel, ami a megértésed a szeretetről neked. Az első versnél az jó. It's just the first step. Ez még csak az első lépés. It will develop into real love by verse 9. És a 9. versen majd ez valódi szeretetté fejlődik. But the psychologists, the sociologists, they analyze that love has 3 parts. A pszichológusok, szociológusok úgy elemzik, hogy a szeretetnek 3 része van. That you're interested. Hogy téged érdekel a másik. You find the object of your love fascinating. Hogy a szeretetet tárgya lenyűgöz. That's what I'm saying. Notice. Ezért mondom, hogy vedd észre. Like I was saying, how that mother was looking at her baby's toes. Mint ahogy említettem ezt az anyukát, aki a kis fiának a lábait nézte. Then the next thing is the person who you love is valuable. És a harmadik, hogy az a személy, akit szeretsz, az értékes. If they're here or they're not here, it matters to you. Akár veled vannak, akár nincsenek veled, érdekel. They're important in your life. Fontosak az életedben. We can be fascinated by many people or things that are not important to us. Sokféle személyt csodálhatunk, vagy sok dolgot, ami nem fontos a számunkra. And the third thing is that you are there for them. A harmadik dolog pedig, hogy ők számíthatnak rád. You'll help them, you'll serve them. Segíteni fogsz nekik, szolgálni fogod őket. Like I had one friend who said to me, Urmila, I'm your good friend, I'm always there for you whenever you need me. Egy barátom például mondta nekem, hogy Urmila, én a jó barátod vagyok, mindig számíthatsz rám, amikor csak szükséged van rá. So one day I called her up, I said, I have a doctor appointment in 1 hour and my car just died, can you help me? És akkor egy nap felhívtam, hogy orvoshoz kell mennem, 1 óra múlva ott kell lennem, és bedöglött a kocsim, tudsz segíteni? She said, no, it's my day off. És mondta, hogy nem, a szabad napom van. You know, we think about Krishna being there for me, but it's also I have to be there for him. Szóval azt gondoljuk, hogy mi számíthatunk Krishnára, de Krishna is kell, hogy tudjon számítani rám. It's really much more, can God trust me? Sokkal inkább arról van szó, hogy Isten bízhat-e bennünk.
So love means I'm there for you. I'll serve you. I'll take care A of you. szeretet az azt jelenti, hogy számíthatsz rám, én itt vagyok neked, én gondoskodok rólad. So to find what we love, we find interesting, it's important, and we will do service. We're there. Tehát, hogyha szeretünk valamit, azt érdekesnek találjuk, fontos a számunkra, és ott vagyunk, tehát számíthat rá. Is that okay? Ez jó így? As Bonnie Tiger? You had a question? Ugyanez volt a kérdés. I answered it. Yeah, the same question. Same question. Yes. Mint a valamelyik utolsó versben volt szó arról, és a mataji is beszélt róla, hogy most Visáká és Radita, mint hogy guruk, és hogy akkor melyik a guru, és hogy a mi régi fordításunk úgy volt, hogy Visáká ő a guruja Ráda Krisnának, aki mindenfélére tanítja őket. De hogy itt meg úgy volt, hogy akik a Ráda Krisna iránti szeretetet tanítják. Tehát, hogy érthetjük úgy, hogy Visáka vagy ugye Krisnának a bensőséges társai tanítják azt a szeretetet, mondjuk nekünk feltételekhez kötött lelkeknek. All of it? Did you get all of it? I think so. In one of the later verses, we read about Lalita and Vishaka, and they were described as the gurus. And in an earlier translation, it said that we should meditate on Lalita and Vishaka, who are teaching Radha Krishna different things. And now, can we meditate in the context you brought up on them who are teaching us to love and serve Radha Krishna? Yes. Igen. Yes. Okay, so my question goes back to last time's about the mind, whether it's a friend or an enemy. And I was a bit surprised, to tell you the truth, when you told us that we can engage the mind when chanting japa. And because when it's an enemy, it's strange to think of it as a friend who is reliable, which is reliable. So it's not just fantasies that comes into my mind while chanting japa. How can I make it safe? Visszatér a kérdésem az elmére, és hogy akkor mikor barát és mikor ellenség, és őszintén szólva meglepett, amikor arról volt szó, hogy az elmét használhatjuk a dzsapázás során, mert hogyan bízhatnánk valakiben, aki nem a barátunk, vagy nem, aki nem megbízható igazából. Okay, this is going to be a little hard with translation. Ezt egy kicsit nehéz lesz a fordítással megmutatni. We will do what we can. De megtesszük, amit tudunk. So you know what is the best way to deal with an enemy? Hogyan lehet a legjobban bánni egy ellenséggel? Get them to serve you. Hogy ráveszünk őket, hogy szolgáljanak téged. From mundane studies. Ez a világi tanulmányok alapján mondom. If you do service for somebody, they may or may not feel grateful. Ha te végzel szolgálatot valaki másnak, akkor ő vagy hálás lesz, vagy sem. But if you can get them to serve you, they'll like you. De hogyha valahogy rá tudod venni őket, hogy téged szolgáljanak, akkor meg fognak kedvelni. There's many studies about this. Sok tanulmány van ezzel kapcsolatban. Anyone who hates you, try to get them to do you a favor. Bárki is gyűlöl téged, vagy hogy utálkozik, akkor vedd rá, hogy tegyenek el egy szívességet. So your mind's your enemy. Tehát az elméd, az ellenséged. You ask it for a favor. Kérj tőle egy szívességet. So we'll go through some quotes here. Néhány idézetet átnézünk itt. Tehát ez a gyakorlás. Először is gondolj a Murtira. Először is gondolj a lótuszlávára, aztán a térdére, a szemére, a hasára, majd a mellhasára. Így módon, ahogy gyakorlottá válsz, menj tovább, fejlődj. Így módon, amikor teljesen gyakorlott vagy, akkor automatikusan, bármilyen helyzetben is legyél, fogsz tudni meditálni Krisnán. Ez az élet legmagasabb rendű tökéletessége. Szatatam kirtajantómám. Szatatam csintajantómám. Ha mindig Krisnára gondolsz, mindig énekelsz, az éneklés is egy meditáció, vagy egy dzsapázás. Amint dzsapázol,
azonnal emlékszel Krisnára, a formájára, a nevére, a tulajdonságaira, a ketteléseire. Hol itt a nehézség? Miközben éneked a Hare Krisnát, mindig érez Krisna jelenlétét személyesen, és amit emlékszel személyesen Krisnára, emlékezhetsz az ő Arjunával folytatott beszélgetéseire is. Ha nem tudsz emlékezni személyesen Krisnára, akkor próbáld meg figyelmesen hallani a Krisna és a Hare szót, ahogy folytatod a dzsapázást. Nagyon könnyű, nem nehéz. Minden feltétel nélkül. Csak énekelj és emlékezz Krisnára. Egyáltalán nem nehéz. Mindenki tud. Itt láthatod Krisna murtiát. Tehát miközben dzsapázol, hogyha emlékszel erre a murtira, nem nagyon nehéz. Okay, we're going to skip this one. There's a lot of them, so we're just going to go. This is one of my favorites. Ez urmila mataji egyik kedvencem. A Hare Krishna mantra éneklése azt jelenti, hogy Krisnát mindig a szívedben tartod. Ez egyáltalán nem költséges. Nem kell csinálnod egy nagyon emelkedett trónt Krisnának. El tudod képzelni, hogy a szívemben elhelyeztem egy gyémánt trónt, és Krisna azon ül. Ez elfogadható. Igazából azzá válik. Még az elmédben is gondolhatod, hogy van egy gyémánt trón, egy nagyon költséges trón, mert jön Krisna, oda fog ülni. Ez nem hamis. Ez tény. Tehát ki tudsz alakítani egy ilyen helyzetet a szívedben. Most Krisna leült. Hadd mossa meg a lábát Ganges vízzel, Yamunár vízzel. Most öltöztessem át első osztályú drága ruhákban. Aztán feldíszítem ékszerekkel. Aztán adok neki enni. Gondolhatsz pusztán erre. Ez a meditáció. Svanta sténa katáblitán. Olyan jó dolog. Bárhol le tudsz ülni, és tudsz Krisnára gondolni, aki a szívedben ül, és te pedig fogadod őt szépen. Ez nem hamis dolog. Ez is tény. Nagyon könnyű. Tehát itt van. Hogyha egyszerűen csak viszed Krisnát a szívedben mindig, emelkedett odaadó szolgálattal, és éneked a Hare Krisnát, és Krisnára gondolsz, akkor bárhol is leszel, meg fogod tisztítani az egész helyet. We'll just do one more. Még egyet megnézzünk. This one's a little heavy. Ez egy kicsit súlyos. Amit éneked a Hare Krisnát, azonnal emlékszel Krisnára, Krisna formájára, Krisna verekedésére, arra, hogy Krisna ül Arjunával a csatatéren, Krisna harcára. Ha mindig olvasod a Krisna könyvet, akkor néhány kettelés azonnal eszedbe fog jutni, megjelenik az agyadban azonnal, amint kimondod a Hare Krisnát. Ez szükséges, szmaranam, automatikusan, amint éneked a Hare Krisnát. Ha mechanikusan énekelsz, valami ostobaságra gondolsz, akkor haszontalan lesz. Hosszú szünet. Időre lesz szükség hozzá. De ha azonnal emlékszel Krisnára, mi hallunk Krisnáról, annyi mindenről, olvasunk Krisnáról, miért nem emlékszünk? Ezt jelenti a figyelmetlenség. Ezt jelenti, hogy hiányos a Krisna tudatunk. Azonnal, amint kimondjuk a Hare Krisnát, azonnal legalább emlékezzünk a képre, hogy Krisna olyan kedves, hogy ő lett a baktájának, Arjunának a szekérhajtója, ahogy tanítja a Bhagavad Gitát. Vagy, ahogy Krisna játszik az erdőben a tehénpásztor barátaival, nagyon finomakat eszik a Yamuna partján, és jön néhány démon, akiket elpusztít, és a fiúk, akarom mondani, tapsal bátorítják őt. Ez az élvezet zajlik. Milyen nehézség emlékezni Krisnára? Minek van itt ez a Krisna könyv? Olvasd és emlékezz rá. Ettől majd, ez majd Krisna tudatban fog tartani. Is that okay? Ez jó így? Okay, anything else? Valami más? Most én ezekkel kapcsolatban kérdeznék, mert ez egy kicsit engem lesokkolt, hogy biztos nem értem. De hogy amikor csapázunk, akkor így egy dolog, hogy gondolhatunk Krisna kefteléseire, de hogy gondolkodhatunk azon, hogy egy gyémántrónra ültetjük és ott szolgáljuk őt, mossuk a lábát, megöltöztetjük, meg ilyenek. He'd like to ask in connection to these quotes we've been reading, says you may have misunderstood. We were reading that we should think of Krishna, but can we actually meditate on Krishna
sitting on a throne in our heart and us washing his feet. Can we do that? That's what Prabhupada said. Ezt mondta Prabhupada. You can argue with him if you want. He said, you imagine. Azt mondta, hogy képzeld el. And then he said it's real. És aztán azt mondta, hogy ez valóságos. Okay? He used the word imagine. Ezt a szót használta, hogy képzeld el. Then he said Krishna accepts, it's not false. És aztán azt mondta, hogy Krishna elfogadja, nem hamis. I'm just the messenger. Én csak a hírnak vagyok. Anybody else? Valami más? Yes? Ehhez kapcsolódóan, hogy mi számít akkor ebben spekulációnak? Lehet, hogy vannak olyan dolgok, amit hitel, hogy a jászaszán, tudom én, itt van ez a kalkavik a falat, most én elképzelem egy másik falat, akkor az What's considered speculation in this regard? For example, therefore you start with hearing. Because he says that there is a reality like the Vyasasan should be under this Kalpavriksha tree, but I imagine it under another Kalpavriksha tree. Don't worry about that. Azt mondta, hogy ezért a hallással kell kezdeni, és akkor, amikor tovább mondtam, akkor mondta, hogy emiatt ne aggódj. But you'll be based on hearing. De a halláson alapuljon a Therefore, the meditáció. first step in meditation is hearing. Ezért az első lépés a meditációban az a hallás. The purpose of the meditation with the mind is just to attract Krishna. Az elmével való meditációnak pusztán az a célja, hogy vonzuk Krishnát. And then he will say, oh, you're trying so hard to think about me. És akkor azt mondta, hogy annyira törekszel, hogy gondolj rám. Here I am. Itt vagyok. If you don't try to think about him, why will he come? Hogyha nem próbálsz gondolni rá, akkor miért jön el? He might, but probably not. Lehet, hogy eljön, de valószínűleg nem. He'll fix it, don't worry. Ő majd rendet csinál, ne aggódj. He'll adjust everything. Ő majd mindent a helyére tesz. But it has to be based on hearing. De a halláson kell alapulnia. It has to be based on the Shastra. A sásztrán kell alapulnia. Yes. Én nagyon-nagyon sokáig Fudzsári voltam, egész a közelmúltig, és nagyon hozzászoktam, hogy a meditációban sosem vagyok egyedül, és hogy mindig a lelki tanítómesteremnek keresztül közelítem meg az Urat, és hogy sosem tudom elképzelni az Urat, hogy mi közvetlenül szolgáljunk bármilyen formában, és mindig a meditációban a lelki tanítómesterem megsegítkezett, és hogy egy helyesebb, hogy mehetnek közvetlenül az Úrhoz. I've been a Pujari for many years until just recently, and my meditation was always that I'm assisting my spiritual master in the service of the Lord. And it's very strange for me. I can't imagine serving the Lord directly. I always imagine myself as serving through my spiritual master. Then do that. Akkor azt csináld. He was asking that could she approach the Lord directly, or? In the 18th chapter of the Bhagavad Gita. A Bhagavad Gita 18. fejezetében van valakinek egy Gita? If it's very complicated, I'll just tell you what I remember. Hogyha túl bonyolult, akkor csak mondom, amit megjegyeztem. Oh, we have both. Look at that. Kettő is van. Oh, first class. Also És first ez class. van. If you want to be humble, just come to Hungary and see how first class all the devotees are. Hogyha alázatos akarsz lenni, akkor csak gyere el Magyarországon, és nézzük, hogy milyen első osztályok a bakták. Okay, this is 1875. Ez a 18. fejezet 75. vers magyarázata. Starting with the second sentence. A második mondattal kezdve. This means that one has to understand Krishna not directly but through the medium of the spiritual master. Ez annyit jelent, hogy az embernek nem közvetlenül, hanem a lelki tanítómester közvetítésével kell megértenie Krishnát. The spiritual master is a transparent medium, although it is true that the experience is still direct. A lelki tanítómester áttetsző közvetítő közeg, de a tapasztalat még rajta keresztül is közvetlen. This is the mystery of the disciplic succession. Ez a tanítványi lánc rejtélye. When the spiritual master is bona fide, egy igazi lelki tanítómestertől, then one can hear Bhagavad Gita directly, as Arjuna heard it. Tanítványa olyan közvetlenül hallhatja a Bhagavad Gitát, mint ahogy Arjuna hallotta. Is that okay? Ez jó így? But you meditate as is comfortable and happy for you.
Úgy meditálja, hogy számodra kényelmes és hogy neked örömet okoz. We're individuals. Egyének vagyunk. Be an individual. Legyél egy egyén. It's okay to be an individual. Lehet egyénnek lenni. We have a personal philosophy. Személyes filozófiát vallunk. Even materially we're individuals. Még anyagi szempontból is egyének vagyunk. That's what Varnashram is about. Varnashram is erről szól. People do different things. Az emberek különböző dolgokat csinálnak. We're not in a factory. Nem egy gyár vagyunk. We all chant Hare Krishna. Mindannyian énekeljük a Hare Krishnát. But our mood is individual. De a hangulatunk egyéni. That's good. És ez jó. Don't be afraid to be who you are. Ne félj az lenni, aki vagy. In the 6th chapter, Krishna says to relish and rejoice in the self. A 6. fejezetben Krishna azt mondja, hogy az önvalóból meríts örömet és élvezd. We have words like Atma Rama, enjoy the self. Vannak ilyen kifejezései, mint az Atma Rama, élvezni az önvalót. Atma Tusta, be satisfied with the self. Atma Tusta, hogy legyél elégedett az önvalóval. Atma Rati, which means to love the self. Atma Rati, hogy szeresd az önvalót. That isn't just some Brahmajoti thing. Ez nem egy Brahmajoti dolog. I love that I'm spiritual. Én szeretem, hogy lelki vagyok. It means we love our own individual self. Szeretjük a saját egyéni önvalónkat, önmagunkat. Relish our individual mood. Megízleljük a saját egyéni hangulatunkat. That's what Krishna is looking for. Ez az, amit Krishna keres. He's not just eating ice cream. Ő nem csak fagyit eszik. He's eating vanilla ice cream, strawberry ice cream. Eszik vaníliafagyit, eperfagyit. He wants you as you are. Ő téged úgy akar, ahogy te vagy. And as we progress, we will realize more and more and more who we are. És ahogy fejlődik, egyre jobban megértjük, hogy igazából mi kik vagyunk, egyre jobban megvalósítjuk. And it's so exciting. És ez olyan izgalmas. Wow, that's who I am. Ez vagyok. And we will love who we are. És akkor szeretjük, akik vagyunk. Is that okay? Ez jó így? Yes. Ezzel a válaszra kapcsolatban lenne egy kérdésem, hogy a kezdeti, tehát ugye a bakti kezdeti stádiumaiban hogy tudjuk az önvalónkat szeretni, hiszen akkor annyira az anyagi személyiségünket ismerjük, nem tudom, hogy fogalmazom meg, tehát hogy nem ismerjük a lelki önvalónkat. Connected to this last point, when we are beginners in devotional service, how can we love our real self when all we know is our conditioned nature? At least you can love that you're Krishna's servant and Guru's servant. Legalább azt szereteted, hogy Krishna szolgálja vagy, a Guru szolgálja vagy. Even the service we do according to our individual conditioned nature. És a szolgálatunkat is az egyéni feltételekhez kötött természetünk szerint végezzük. What does that mean? Mit jelent ez? If you say this is your nature. Amikor azt mondod, hogy ez a te természeted. Some person has a Vaishya nature, some person has a Brahman nature. What does that mean? Valakinek Vaishya a természete, valakinek Brahmana a természete. Mit jelent ez? It means the activities that give you the most happiness. Azt jelenti, hogy azok a tevékenységek, amik a legnagyobb örömet nyújtják a számodra. Just like in Ayurveda, different body types have to eat different kinds of food. Mint az Ayurvédában a különböző testtípusoknak különböző ételek javasoltak. If you eat the right food for your body type, you feel energy. Hogyha a testtípusodnak megfelelő ételeket eszed, akkor az energiával tölt el. To offer Krishna what you love. Ajánlj Krishnának, amit szeretsz. Even in the materially conditioned state. Még az anyagilag feltételekhez kötött szinten is. That is what Varna means. Ezt jelenti a Varna. Doing for Krishna what you love, what you're good at. Hogy azt csinálod Krishnának, amit szeretsz, amihez értesz. Now, that's not our eternal identity. Ez nem az örök önazonosságunk. Thankfully. Hál' Istennek. But it's the same mood. De ugyanaz a hangulat. And as we're doing that, our eternal identity awakens. És ahogy ezt tesszük, felébred az örök önazonosságunk. And then we really love our real self. És akkor igazából szeretjük a valódi énünket. But also we're relishing our service to Krishna according to our nature. De közben megízleljük a szolgálatunkat, élvezzük a szolgálatunkat, amit a természetünk szerint végzünk. Prabhupada said everyone should do the service for Krishna that they really like to do. Prabhupada azt mondta, hogy mindenki azt a szolgálatot csinálja Krishnának, amit nagyon szívesen csinál. Is that okay? Ez jó így?
It's getting late. Anybody else? Kezd késő lenni valami más. So thank you very much. Nagyon szépen köszönöm. So we're going to New Vrajstam today. Ma elmegyek új Vrajstamba. Thank you for all your wonderful service here. Köszönöm szépen a csodálatos szolgálatotokat itt. You have such high standards of cleanliness. Nagyon magas a tisztasági sztenderdetek. The building looks like it was built yesterday. Az épület olyan, mintha tegnap épült volna. No clutter. Nincs sehol ilyen felesleges dolog. That is very rare. Ami nagyon ritka. You don't see this in almost any temple in the Hare Krishna movement. Szinte semmilyen templomban nincs ilyen a Hare Krishna mozgalomban. And so much respect and etiquette. És olyan magas szintű a tisztelet és az etikett. That is also very rare. Ez is nagyon ritka. And so much eagerness to hear. És olyan lelkesek vagytok hallani. On a Thursday morning. Egy csütörtök reggel. So many people with morning programs. Olyan sokan jönnek a reggeli programra. The dedication to book distribution. A könyvosztásnak szentelitek magatokat. Deities beautifully cared for. A múltikról gyönyörűen gondoskodtok. Sweet kirtans. Édesek a kirtanok. High standards of ethics. Magas etikai sztender van. Taking care of the children. Gondoskodtok a gyerekekről. Wonderful prasad. Csodálatos prasádal. You know, when you live in a place, you may forget. You may see the difficulties. Amikor valahol laksz, akkor megfeledkezel dolgokról, és csak a nehézségeket látod. Because every place has the. A nehézségek mindenhol vannak. Every place has problems. Problémák mindenhol vannak. Politics. Politika. All the devotees have some fault. Minden baktának vannak hibái. But when you come as a visitor, this is a really amazing place. De amikor valaki látogatóként jön ide, ez egy nagyon lenyűgöző hely. And there's practically no other place that compares with this. Gyakorlatilag semmilyen más hely nem érhető ehhez. And I'm from New York. I don't know how to be diplomatic. És én New Yorkból jöttem, én nem vagyok diplomatikus. We don't know how to play that game in New York. New Yorkban nem tudjuk ezt a játékot játszani. So I'm speaking honestly. Úgyhogy őszintén mondom ezt. I don't usually say these. Nem szoktam ilyeneket mondani. So I'm very happy that you allow me to visit. Nagyon boldog vagyok, hogy engeditek, hogy jöjjek ide. I'm not at your standard. Nem vagyok a ti sztenderdetekben. But at least I can serve all of you. De legalább tudok szolgálni. Thank you. Hare Krishna. Hare Krishna.